Na hello, új hét, új vlog videó, de ezt Temesváron kezdjük haveromnak a ballagását, innen is hatalmas gratuláció neki. Majd másnap a faluba elintézzük a szokásos teendőket, egy gyors hajvágás a városban, és készülődünk az estére. És végül sikerül elindulni, majd rájövök, hogy otthon hagytam valamit, szóval másodjára sikerül elindulni, és meg is érkeztünk Nagyszalontára, ahol egy 60 éves születésnapi rendezvényen kell zenélnem. Ha bármilyen rendezvényre az elérhetőségemet szeretnéd, itt megtalálsz.